Met a shawty down in Cabo, she a model. Got a villa by the beach, I feel like Pilo. Girl, your best friend choosy, you better follow. I'm just tryna fuck a red bone like mulatto. Hey, Nina, I can get you in the States without a visa. You know? Sziasztok fiúk, lányok! Újra itt vagyunk a Min motorgarázsból. Egy ideje nem jelentkeztem sajnos, ugyanis nem volt időm. De most újra itt vagyunk egy RM 125-össel, amit a múlt héten vásároltam, és szeretnénk egy kicsit felújítani. Egy kis ízelítőt láthattatok már a videókból, és ezt együtt fogjuk felújítani. Tehát mindenről készülni fog egy kis videó, hogy hogyan újítom fel, hogyan rendelem meg a dolgokat. Természetesen ezt végig követhetitek a Min Motor channelen. Ja, a gépezetről annyit, hogy ez egy Suzuki RM 125-ös, mint ahogy már mondtam. Ez egy 1992-es modell, és hogyha jól tudom, körülbelül 30 lóerő, de ebben még nem vagyok biztos, nem néztem utána. Régebben már egy hasonlóval motoroztunk, illetve videókat is készítettünk, és ja, hát fogjunk is akkor. Szó, itt is vagyunk még egyszer, szétkaptuk a karbit. Hát nem a legjobb állapotban van, valószínű, hogy egy ideje nem volt rajta csinálva semmi. A tömítés mondjuk ez még úgy, ahogy jó néz ki, hogyha nem lenne rajta szilikon, viszont mi így is úgy is újat fogunk ebből csinálni, mindenhol új tömítést csinálunk, megrendelünk. Viszont megpróbáljuk a költségeket a minimálisan, tehát a minimumon tartani, ugyanis lehet, hogy a gépezet az el lesz majd adva, hogyha kész lesz, és ezért amit lehet, ami még működik és ami még jó állapotban van, azt rajta fogjuk hagyni, vagyis rajta fogom hagyni, ami persze pedig jó állapotban van, természetesen megpróbálom egy kicsit felújítani, és akkor rajta hagyjuk. Ja, ezt szépen összepakolgattam most, ezt majd elvisszük ilyen ultrasálos tisztításra, majd arról is csinálok egy kis videót nektek, és akkor ott tökéletesen ki lesz tisztítva a karburátor. Ekközben majd szépen megrendelem hozzá a dolgokat, amit kell, és ja, utána. Úgy gondoltam amúgy ma, hogy ugye nem volt sajnos szikra sem, viszont azt most megoldottam, nem volt helyen a gyújtás, helyre raktuk a gyújtást, és helyre raktam a gyújtást, és úgy gondoltam, hogy ma lehet, hogy beindíthattuk volna, viszont sajnos ebből így nem lesz semmi, úgyhogy hagyjuk inkább ezt. És ja, hát elkezdem tovább szétszedni, és akkor majd a legvégén, hogyha kész lesz minden a festés, meg stb. Akkor lesz csak beindítva. Szóval egyelőre ennyit a karburátorról, az összerakásról is kaptak majd egy kis videót, és reméljük, hogy majd azután működni fog. Meg fogom mutatni, hogy rendelek dolgokat a karbihoz, meg hogy honnan. Természetesen a Suzuki-tól fogom rendelni, ugyanis jobban szeretem a originál dolgokat, mert azután gyártottak azok legtöbbször nem passzolnak rendesen úgy, ahogy kéne. Úgyhogy, ja, meglátjuk. Ja, egyelőre ennyi lett volna. És hát szedjük szét tovább a motort.